Na, várjál. Ezek 19%. Azt sem tudom, hogy hol kellene egy ilyet elkezdeni. Tehát itt kezdődjön minden a biciklinél, mert minden jó műhelyben van legalább egy bicikli, amivel utána lehet zenélő, magnós, körfűrészes, gravírozót építeni. Egy nagyon jó Uno mountain bike. Na! Még a minőségi fajtából. Na de. Hát nem tudom, én a 125-ös flexre gondoltam így. Na, de várjál, ezért addig itt ő működik már. Már egy jó ideje vár arra, hogy megmeneküljön, illetve újjá varázsolódjon egy húsdaráló formájában. És jelenleg ez tart készülőben, ő már elindult. Lesz. Azt szerintem lekaptam már valamelyik bicikli alvára. Na, lett már hozzá egy ártó igen igényes anya, hogy meg lehessen fogva. De hadd segítsek. Kefe bácsi, hányas kalapácsot hoz? Már azt hiszem ki fog jönni. Ezt nekem hozd alig kulcsot. Nézd. Szerintem az jobb. De még lehet ez a kerék még valami. Ez a kerék, ez még valamire jó lehet. Valamire biztos. Macskát dobálni. Nem, kutyát. Ja, fék. Várj, fék. Meg a plázma. Ezt sose tudtam. Én ezt mindig erőből oldottam meg. Hogyan kell egyébként? Mit? Kommentekbe írjátok. A féknél a kiszedés? Nem a féket, az agyat szétbaszni. Lánc kell hozzá. Elmondjam, hogy hogyan kell, vagy... Mondjad. Vagy flexre bízik. Igen. Azt hiszem, ilyen Simpson váltóállítószerűséggel kell. Hát de szerintem nekünk arra nincsen szükségünk. De van hidegvágónk, meg nagy kalapács. Hát igen, talán azzal is szét lehet szedni. Úgyhogy esetleg ezt így fölfektetnénk valahol, és innen megütnénk, akkor az talán működne. Csak ezt vezet kell nekünk. Egyesével ezt szétjön? Aha, úgy gondolom. Vagy csőfogóval megfogjuk és letörjük. Az a baj, használni. Tervezés, számunk, jó? Na jó, tervezés, igen. Szóval most, hogy meg lett már tervezve ez a nagyon komoly számítás, hogy ebből a bicikliből hogyan lesz egy húsdaráló, így telefon segítségével próbáljuk kiszámítani, hogy mégis mit mond erre. Istenem, bazzeg, ez fogyatékosság, csúcsa. Nem, sajnálom, ez még nem a csúcsa. Van menjen. De ez már talán. Vissza. Na most, hogyha próbálsz csőfogóval. De, próbáljuk meg elsőnek azt. Kijön? Jó, hát akkor megetsz végig. Akkor viszont a vidplazma vágással. Sajnos. Távolítani ezt róla. Igen.
egyszerűsíteni, úgy látom, ha nehezebb tudok változtatni. Nem egyszerűbb kiakasztani? Vagy erőszakhíve vagy? Mi van az? Szóval neki az a trükkje, igen, látsz. Másik valahogy izgalmasabb volt. Na igen. Mert az volt a föltalálás. Erre nekem van egy célszerszám. Nekem is. A célszerszám. A célszerszámot mondtam. Megfogod-e kis lábánál fogom? Így? Ja. Tényleg 2 hours later. Fúrjuk le a faszba. Azt. Itt alatta van egy másik Otta, látod? Hát van. Na itt most pedál az lejön valahogy. Ez úgy oda van csipkézve. Leveszem. Na hát. Na azt is. Na is jött. Megérte a sok szenvedést, én azt mondom, már csak egy ilyen van hátra. Jó, fújsz le. Szóval ezt most így gyors megtanítanám mindenkinek, hogy hogyan kell leszedni egy lánckereket. Úgy működik, elsőnek le kell köszörülni, utána felfúrni, és utána mondjuk itt inkább köszörülés történt csak, hasznosan, és utána csavarhúzóval alulról szépen le lehet feszegetni, miután kicsit szétütötted már a hajtókart. Egyébként üthető csavarhúzó. Hajtókar szakszerű leszedése, látható. Hajtókar szakszerű leszerelés az úgy kezdődik a munkafalra. Hogy át kell szerelni a korongot. Köszönőkorongot az egyes váltókorongot. Most szakszerűbbek vagyunk, mint magyarok 90%-a, mert mi De használjuk, igen, használjuk a hozzá tartozó kulcsot. És nem kézzel húzzuk meg. Eltörjük a kezünkbe, de aztán utána mégis használjuk is a fejünkbe. Igen. Eltört izé. Kis műanyag. Mit tudom én? Nem láttam be a lánckerékbe. Szóval ezért volt a sok munka. Nem is sokat izélt ez. Jó, meg bármikor visszajöhet. Na igen. Szebbet kívánni sem. Jó. Tehát, hogy így egy síkban lesz, valahogy úgy kéne vagy fordítva, hogy a benzin okádja bele a húsba, vagy pedig a kipufogógázokat. És akkor ezt így lehet asztalszínén, vagy valami, vagy tovább bakolni, mert az van, hogy ne egy ilyen nagy lapon legyen az egész. Mert az egy krimóniz. Lehetne akár itt is, de hát az nem valami. Akkor képút egy, a lánc az veri a kenyanyagot, meg a koszt a kajába, meg a kajába. És itt közel van a izé is, húsos kézzel lehet a gázt adagolni. De valami nem úgy, mert
Itt az kéne, hogy azért nagyjából mobil legyen a cucc. Tehát, hogy gyakorlatilag konyhába be tudjuk vinni. Megkövetelem a tökéletes minőséget. Én is. Forog vagy nem? Gáz nyitva? Nincs ez nyitva, azért mondom. Igen, kurvára megkövetel a tökéletességet. Én tudod mit követelek meg? Az, hogy ez egy olyan jó fél órán belül kész legyen, meg kurva éhes vagyok. Így lesz. Ide hozzá gyors kötözözzük. Yes. És bízunk. Tudom, Van baj. Csapágyazni. Jó, nem. Így jó lesz. Itt a sabágyazer lesz. Neki megvan a kis lánckereke. Aztán ő már így egész jól áll. Szóval ez úgy működik, hogy az, hogy 4-10 centit mozog közben a kezem. De alapvetően az itt a trükk, hogy mondjuk jól kint van, utána ide basszunk. Kicsit lehet, hogy jobb egyébként ütünk. Kalibrálunk. Ez a szakszó. Na, egyet kell itt is kalibrálni. Egy jó nagyot. Főtengely szentírozást is vállalok egyébként. Sajnos. És egy kicsit. De nem azért, de ez jobb, mint volt a bicikli. Egyébként az a baj, hogy tényleg ez igaz. Bár ez nem erre igaz, de másikra igen. Megtámasztani tudod arról. Aztán, de ennek nem az a lényeg, hogy szentírozunk, hanem jól szív. Már épül a baba. Hogy az érintésvédelmileg legális lesz, mi nem basz meg. Fog össze-vissza menni. Ez a legnagyobb baj, hogy ő fel fog repülni, igen. De megint összebassza a kezem, amikor megfogom. Várja, már most lötyög. Jól lehet azért lötyög, de mondom lötyög. Vágod, tudod mi az a lötyög? Ja, másik oldalra annak meg húzva. Az a baj, meg de lett bazd húzva. meg, nem ám, itt mondja, hogy hányas. Meg lett húzva. Mozgass meg. Blokkot. Fasz. Ah. Tehát, hogy az egész lötyögött. Lemez. Várja, megint kurvára lötyög. Na most nézzük meg akkor, hogy tudunk-e húzni rajta. Tehát menet jött-e, vagy csak szimplán ez a lófasz? Na várja, akkor basszuk tele izével, menetrögzítővel. Vagy kontrászokkal. Vagy kontrászokkal. Fordítsuk oldalra. Várjuk, ezt készem. Fejre tudjuk. Na, mit kell szóval mondani? Azt kell mondani, itt ez már itt megvan. Ezt légy szíves mutatni meg. Várjál. Már feszes, nagyon faszán beállítva minden. Ide kell egy áthajtás a motorfűrészről. Ennek volt egy olyan elfogatása, volt egy ilyen neki. Ez így volt, és innen volt a motorfűrész. Ennek volt egy olyan gondja, hogy ezt most ide rakom. Ez a lánckerék, ez itt volt körülbelül. Nekünk, amit meg kellene hajtani, az itt van, tehát ezt ki kellett rakni ide. Viszont ahhoz, hogy ezt kirakjuk ide, itt ez az alja, ez beleért volna ide. Ezért kellett csinálni neki egy ilyen kis tartót, két lehetőséggel, ami majd még a lánchoz jól jöhet akár, hogyha itt kijebb kell menni. Két állítási lehetőséggel, hogy szépen tudjuk itt állítgatni a
kinti szélességét, és ezzel ilyen nagyon szépen be lehet majd állítani, hogy mi mégis hova szeretnénk a láncnak a külsejét. De még így sincs eléggé Ez kint. így van. Hallod? Igen, így van teljesen kint. Azt Így, mondta, hogy így jó sincsen olyan kint. van. Kicsit még vissza is kell ütni, azt hiszem. Ja. Na, de ezt ilyen nagyon szépen lehet majd állítani. Tehát én azt mondom, ezt megérte ezt a munkát és rengeteg pénzt, amit ráfordítottunk a kimaradásra. Még itt egy láncszétbasszást mutassunk. Lánc, szakszerű szétszerelés. Satuban csavaranyával, várj, melyiket szerelem szét? Azt. Az a baj, mozognak. Ja, ezt igen, tényleg, de rossz irányba. Fogd meg itt. Mit Fogd meg a munka végét, ne azt a Mit kurva fogjak kamerát meg? nyomkodjad. Várja. Nézd, kurva jó, az a kurva jó, kurva jó. Oh yeah, oh yeah. Le akart futni. Várj. Várjál, Benzint az így lesz. ez komoly lesz. Ez kurva komoly lesz. Várjál. De meg kell történni. Egy őt Ja igen, az kurva. a sarkára. Olyan 8-at ebb. Na szóval, mielőtt elindítjuk, Mielőtt elindítjuk. bemutatom, hogy mit baszunk tönkre 2 perc múlva, 1 perc múlva. Hallod? Befutok kártyát cserélni. Úgy van, itt van a motorfrész motor, a tank, az állítási lehetőség, innen van a hajtás, nagyon esztétikusan, igényesen megcsinálva. Az anyát az külön érdemes említeni. Jön itt a hajtásocska, nagyon akarnám már. Na, itt jön át tovább a hajtás, olajozzunk be mindent. Nem, most legyen disznóolajos. Igen. Na, ja igen, hogy nehezebb takarítani. Na, itt jön a hajtás, itt csapágyazás, golyós csapágyazás van. Itt van egy másik kis fogaskerék, ami lánckerék, jön ide, itt szintén kis átalakítás, és jön be a darálóba. Jó az! Robert Heinz meg volt hozzá egy sárga répát, dugjuk bele. Nincs répa. Akkor nem tudom. El kell mosni. El kell. Na, hadd menjen. Jó, járulékos veszteség. Már jött emberek. Az első darátusunk. Oh yeah, oh baby. Ne szedd meg, majd többit tudok. Na, nehogy ám, nehogy, te kis ravasz. Ez kurva jó. Várjál. Hogyan működik egy falusi húsfarm? Ebben lehet most betekintést nyerni. Itt éppen a hús van szeretelve, fúrógép mellett és VD40 kíséretében, mögötte pedig éppen a
meghajtó motor van beállítás alatt, hogy ne dobálja a láncot, ezzel életeket veszélyeztetne.